Ankhelyi Balázs vagyok. Az volt a legnagyobb élményem, mikor másodikba belebökték a kezembe az Izzó Kovács darabot. Gáspár Zoltánnak hívnak. Első élményem rögtön már az első-második hónapban megvolt. Kaptam egy osztályfőnökit. Utána a harmadikban nem sikerült felrobbantanom a Kovács műhelyt. Azért összejött minden 4 év alatt. Kis András vagyok. Azt hiszem, nekem semmi különösebb élményem nem volt. Az iskoláról pedig annyit, hogy nehezebbre számítottam. És a 3 év alatt tulajdonképpen összesen annyit tanultam, mint most negyedikben. Stinner Szabolcs vagyok. Hát talán a legnagyobb élményem az volt, amikor a Raftanást meg a Szász Balázs kicsuktam a matekterem ablakán. Purgár Gábor vagyok. A legnagyobb élményem. Hát nem is tudom. Volt nagyon sok jó élmény. Rossz is. De nem akarnám még... Hát szeretek sokat beszélni. Talán kicsit baj is. Nem tudom. Verekedni. Más nincs. Talán. Igen, a Mário. Nem ér. Most mikor? Na oké. Azt hiszem nekem... Ja, Győrig Anna Mária vagyok. Azt hiszem nekem az volt a legnagyobb élményem, amikor nyelvtanórán kihívtak a táblához, és elkapott a röhögő göcs, és 5 percen keresztül nevettem, és azt hiszem mindenki ott szórakozott rajta. Kis Géza vagyok. Azt hiszem a legnagyobb élményem az volt talán, amikor összetörtem a 3000 forintos marószerszámot, és meg kellett mondani valahogy a tanárnak. Hát ez ilyen... Nagyon ciki volt. Hát én Kupó Klára vagyok. Hát Gézával ebben részt vettem, azt hiszem, hogy amikor összetörtem a marószerszámot, meg volt még egy élményem tőle, amikor elégette a kezemet Kovács műhelybe. Hát úgy különösebben más nem volt. Horváth Emil vagyok. Emlékezetes maradt számomra az első osztálybeli puskázások gyönyörűsége, amikor olyan béna voltam mindig, hogy az óra előtt már lebuktam. Tibor Ákos vagyok. A legnagyobb élményem, azt megtapasztalhattam, milyen jó zülleni az iskolában. Nem, milyen jól lesz ezt az iskola. Szász Balázs vagyok. Jó buli volt ez a 4 év. Rengeteg élményem volt. Az utolsó talán az, amiért osztályfőnökit is kaptam. A műhelyben Sudár Balázsjal krétacsatáztunk, vagy inkább párbajoztunk, nem tudom. És sajnálatunkra rengeteg tanár észrevette. Major Béla vagyok. Nekem a legnagyobb élményem az általában, amikor az iskolán kívül együtt van az osztály java. Légredi Tamás vagyok. Míg a 4 év alatt legjobban a taxis sztrájk tetszett, akkor nem kellett jönni suliba. Töreki Norbert vagyok. Nem tudom, mivel kezdjem. Volt sok élményem. Csak azt nem értem, hogy miért mindig én voltam a hibás mindenben. Például, amikor a kréta potyogott az ablakból, meg egyéb ilyen szituációk. Azért volt sok buli iskolán kívül is. Az osztály javában. Szlág György vagyok. A legnagyobb élményem az az, hogy most igen álmos vagyok. De volt még sok más. Sudár Balázs, Révfalu. Hát igen sok élményem volt. Legszebbek azok a rövidített órák voltak, meg ilyesmi. Volt sok megrázó élmény is, például a számtek órák a módos tanár úr, az igen megrázott mindig. Amúgy nem volt semmi különös. Én jövök, ja? Ja, már reflektor fémje, ja? Bírben Norbert vagyok. A legnagyobb élményem az, hogy mindig az iskolának a tagja vagyok.
Gáncs Krisztián vagyok, én mindig nem kaptam vissza a kártyámat. Hollós Péter vagyok, a legnagyobb élményem talán a legutóbbi, amikor az osztályfőnökünk öngolt rugott, és ezzel eldöntötte a mérkőzés sorsát. Meg aztán a módos tanár úrral a gépészeti órák, azok csodálatosak voltak. Bencsics Dávid vagyok, ugyanaz a véleményem, mint a többieknek. Horváth Anita vagyok, hát különösebb nem történt velünk semmi, se osztályfőnökig nem szedtünk össze semmit így, mármint az Ágival. Ezen gondolkodtunk, és nekem inkább legemlékezetesebbek a sű melletti töriórák voltak. A Tortics Ágnes vagyok, hát velem sem történt semmi különös, de talán az osztálykirándulások is nagyon jók voltak, és az órák légköre is jó. Hát a tanulásra, hogyha mondjuk újra kezdhetném, akkor másképp csinálnám, azt hiszem. A Halász Sándor vagyok. Én velem nem történt a 4 év alatt olyan... nem tudom. Kell csinálni. Ja. Csészmadél Péter vagyok. Nagyon sok élményem volt itt az iskolában, annál több kívül. Talán az utóbbi, amikor a Norbiékkal tüntettünk. Csehi Imre vagyok. Nagyon jól tett el ez a 4 év. A legjobb az, hogy már vége van. Nem, annyi. Raff Tamás vagyok. Hát ez a 4 év az igen jó volt, legnagyobb élményem nincs. Sok kicsi az van. Hát érdemes ide járni, főleg azóta, mióta Moldos Gábor tanár a gépészet és a számítástechnika tanárunk. Köszönöm. Magyar Péter vagyok. Nekem is Moldos tanárnak a humora fogott meg ebben az iskolában. Nagyon jól tud poénkodni. Weiss Balázs vagyok. Nekem a műhely foglalkozások élményei maradtak meg, a nótázások a lakatos műhelyben. A nevem Ligát László, szerettem ebbe az iskolába járni, a tanárok többségével is meg voltam elégedve. Hát úgy a legnagyobb élményem az úgy az egész 4 év egybe, de főleg amit az Anna Mária produkálta. Ennyi. Russák Zoltán vagyok. Hát a legnagyobb élményeim az osztálykirándulások voltak, és a haverokkal a nyaralás az osztálytársaimmal. Kecskeméti Zoltán vagyok. Nekem is a kollégiumban nagy élmény volt ez a társaság, és ez nagyon jó osztályközösségünk is volt, úgy érzem. Az osztálykirándulások nekem is nagy élmények, örök élmények maradnak. Simon Krisztián vagyok. A legnagyobb élményem talán az volt, amikor csehszlovák osztálykiránduláson a konyakot öntöttek a narancsos üvegbe. Aztán azt kirágattuk körbe. Ja, és elvertek. Domonkos László, Jedlik 4B. Legnagyobb élményem a beiratkozás volt, amikor nagyon aggódó 32 tanuló ilyet riadt képpel bejött az iskolába, és a legnagyobb élményem, mikor 32 aggódó riadt tanuló lesz majd hétfőn irodalom érettségi előtt, és a legnagyobb élményem ez a 4 év, meg talán még plusz 1. Köszönöm szépen!